Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban egy új személy lesz velünk, Falubikája, a Hardcore Minecraft sorozatomban, Hello, sziasztok! és ez a rész arról fog szólni, hogy felszerelkezik, ő is, mint én. Szóval először menjünk oda a bázishoz, hogyha van vasad. Még majd most van majd kiszedni. Oké, akkor utána majd gyere ide vissza. Oké. És megépítettem az előző videókban a házat, és szereztem egy Ender Pearl videón kívül. Szóval most nagyon jó. Ennek van még szednem kéne fát gyorsan. Van nálam. Ja, jó, oké. Csak ilyen crafting table, meg ilyen boss meg ilyesmi. Na, akkor gyere, és akkor ott van fa, meg ilyenek. Jó. Közben én egyébként azért tettem annyi követ, mert ugye kelleni fog a kajafarmhoz. Ja, aha. És hát meg ugye nem tudom megépíteni, mivel kell még redstone, szóval ezt már később. Ugye ezt megmondtam már, hogy videón kívül veszem. Na, gyere, itt van. Választhatsz 4 barkácsesztel közül. Jó. Igen, hát ezt most építettem egyébként. Legyen Nem az én most. kiszállítom. Itt a videókba közben építettem, ugye? Gyorsan szerzek fát. Jó, ja, adjak? Ja, igen, akkor Jó. ki van. Legalább belenézzek ebbe a köztekbe. Jó, köszi. Hogyha kell még több, akkor szólj. Ja, nem hiszem, hogy szerintem elég lesz ma. Közben én elmegyek kereskedni a falusiakkal, mert kapok emeraldot, és akkor veszek közben redstone-t. Jó. Karddal írjban egyébként jobban harcolni, szint boltával. Szerintem egyébként boltát használ, mert én is ezt használok. Vagy hát Jó. szerintem te inkább használj kardot, és akkor ugye te mindig előre tudsz menni, támadni többször. Ja. Hogyha harcolunk például rengeteg szörnyel, közben így, itt a falusi szaporító, aki nem látta még, hogy építem meg, az nézze meg, mert nagyon jól sikerült, és ez egy tutorial videónak egész jó. Közben itt van a pap valahol, és először ez a... Na, azt hiszem, hogy nagyjából elkezdtem. Az jó, pajzsot, az mindenféleképpen. Még én azt már kaptam. Merészetek a házadba egyébként? Nyugodtan, mert nincsen benne semmi még. És ha te pedig adjál nekem. Jó, nagyon jó, már csak kevés restunk kell. Kb. Ebből még tudok szerezni emeraldot. Wow! Milyen jó kis víztősből. Víz. Jó sok arcként. Ez 9, akkor Azt, az nagyon jó. 2 Ez jó. Iron Golem spawn volt egy faluban. Akkor ez lehet, hogy 2 falu csak össze van így. Ó, nagyon jó. Ez az alsó egyébként, ez egy szint, mint lakás, vagy csak egy pince? Hát az alsó réteg, azt szerintem oda fogom tenni majd a cuccokat. Ja, az volt.
Most már mentél egyébként? A faluba vagyok. Ja, jó, akkor én is megyek. 15 szén, hát nekem kell a szén, sajnálom. 6 darab tökér, hát az a baj, Én 3 egyébként marad. rengeteg cukornádat találtam. Az jó. Jó, megvan már szerintem a redstone mennyiség. Itt ezt nem is láttam. Az a jó, hogy cukornád, az van otthon. Ja, azért jönnek a tehernek, itt van a kezembe. Ez a búza. Az a baj, ez túl sok a búza. Ja, közben megláttam. És srácok, hogyha nem jó a hang, vagy hogy nagyon hangos a falubikája, vagy így rossz a hang, akkor ezt írjátok le kommentbe, és akkor javítunk rajta. Igen. Jó, aludni kéne, hogyha otthon vagy nálam vagy, akkor menj oda, mert ott van Hát, ágy. hogy jött. A cukornádakat még gyors kiszerelni, van plusz 16. Oké, gyorsan, mert jönnek a mobok, és ez nem jó. Na, már lehet is aludni. Ja, akkor mindjárt szokni. Na, most már 28 cukornádat van. Most 29. Oké, csak aludj. Oké. Nem baj, hogyha a falusi szaporítóba alszok. Nem. Ja, jó, oké, akkor. Jó. Jó, Na, alszok. és utána majd fedd vissza blokkal, jó? Jó, igazából bármilyen? Hát igen, majd kiszedem. Oda jött egy creeper, egy enderman. Enderman, megöljem. Szerintem építse egy ahol nem tud bejönni. Az mindig. Hm. Vagy megpróbáljam így megölni. Ne, meghalsz, meghalsz. Várj, felépíted ezt a... Az a baj nekem csak... Creeper nálad. Jó, messze van. Jó, feléd, megölöm. Ja, azt hittem, hogy arról beszéltem így előtt. Nem, itt mögötted jött egy. Azért mondom, hogy mindig figyelni Van kell, egy mert egyszer... csónak, akkor a blókot bele tudjuk rakni. Kell csónak? Itt van. Jó, Tessék a csónak. csak majd azért, hogy bele tudjuk rakni az emberre. Csak el is. Na, gyere. Hát ja. Jövök. És srácok, azt elfelejtettem mondani, hogy 50 feliratkozónál kérdez felelek lesz nekem. És falubikáját nem tudom, hogyha szeretne, akkor ő is kérdez felelek lesznek. Szóval, ja. Egyébként itt azt fogom megcsinálni majd, hogy itt leások. Ja, nézem. Ezt magadtól építetted amúgy ezt a jó kis házat? Igen. Nagyon jó. Tudsz adni létrát? Nem. Fölmegyek, craftolok egyet. Ide lemegyek, és akkor majd ugye lakhatunk külön szinten.
Én szerintem azt csinálom. Csinálok még egy ilyen, ide csináltok még egy ilyen szkornáros létszet. Nyugodtan. Úgy, ott lesz úgy Srácok, ez szkornáros. a mai videó eléggé rövid lesz. Annyi lesz, hogy most ugye felszerelkezett felubikáljak. Itt kiások egy ilyen nagy teret, ide leviszem cuccaimat és ennyi. Ú, de kéne világítás. Tudsz csinálni? Jó, nem, várjál, lemegyek. Vagy fölmegyek, nem. Így, és akkor azt kidrokkolom. Jó. Hát, ja. A csillét a falusi szaporítóhoz kellett volna, de igazából fölösleges volt, ha nem működött az a része. Na, ide teszünk egyet meg. Ide. Jó sok szkornádunk lesz már amúgy. Az jó. Jó, Szóval akkor kell itt szerintem. a... Jó, akkor jó. Úgy, de lehet, hogy több ásó kellene. Ezt visszatanultam itt gyorsan. Nem tudom, akkor az alapja. Jó, így. Kiriz, ezek itt szék lesznek, szóval nem tudom azt mondani. Jó. Oké, körbe van ásva, ezt már ki kell ásni. Megcsinálom most. El fog kopni. Neked van ásód? Nincs semmi. Nincs, viszont van botom meg bottom. Akkor csinálsz. Igen, persze. Oké, mert elkapott nekem. Itt majd le tudod dobni. Jó. Vagy felmegyek. Így felvitt. Ja. Kidobtam. Ja, és majd, hogy ne téveszik össze a chesteket, majd rá lesz írva táblával, ki kié, oké? Jó. Jó, ez ki van ásva, akkor már csak a kőt kell lebontani. És majd ezt is szebbé tesszük, csak most egyelőre nincsen elég, hát nincsen mivel, szóval majd később. Jó, ez is megvan, akkor most jöhetnek a ládák. Ezt úgy fogom megcsinálni, ide lepakolok egy pár dolgot. Craftolok mondjuk még kettő ládát pluszba. És ide leteszek egyet. Ugye egy nagyot. Ezt kiveszem. Fixem volt az idő.
csatornát mindenhol, vagy amennyit találtam, amiket Jó, ide lepakoltam az összes cuccomat, ezt fölveszem, hogy ne laggoljak. Hatékonyság egyes. Hatékonyság 1-es. Ja, az alsó. Igen. Egyébként Igen. mikor tudunk majd így ilyen komolyabb diátikusokat trédelni körülbelül? Igazából most is tudnánk, csak föl kell, ugye az kelleni fog több falusi, de bármikor igazából el tudjuk kezdeni. Szerintem én majd este nem alszok, hanem elmegyek csontot varászni. Oké, Hogy legyen csontlisztünk, és akkor majd jönnek a egyelőre, cukorok. oké. Megnézem egyébként, hogy miket adnak a falusiak. Ja, semmit nem adnak, még egy darab ilyen trédes van. Az se sok mindent ad, mert botér az smaragdot. Botért. Igen, 32-ért. Akkor szedek rengeteget. Jó. Ja, és arra figyelj, hogyha egyszer látsz ilyen bandákat, ilyen tudod, ez a pillager dolgokat, Ja, igen. akkor majd szóljál, mert azok erősek nagyon egyébként. Ha nincsen pajzsod. Akkor már nem Egyszer- beletrédem. Mert egyszer még videón kívül ugye úgy volt, hogy nem itt fogok lakni, hanem máshol. És ugye akkor így megrohamozott, és ez egyiknek enchantolt volt az íja, és átlőtt a pajzsomon, és 1 HP-n volt. Éppen csak el tudtam futni, és fölhíleltem, és úgy utána már könnyű volt, ugye. Egyébként lehet, hogy tudunk csinálni több ilyen jászos falusit, azt hiszem, itt tudod ilyen vizítere. Szóval Most nagyon nagyon jó gyorsan le lesz. kell pakolni. Ebben sincs semmi, akkor ezt szétrombolom. Jó. És majd falubikáj egy ágyat kell szerezzél valahonnan, de nem falusi szaporítóból. Annyi Jó. feladat. Jó, akkor ezeket bepakoltam, ezeket is lehozom. A kemencéket meg pedig már később. Ha végre eltarasz. Na, tudom, ez a videó rövid volt, de ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot. És én ott voltam, na sziasztok! Sziasztok!